Barátaim, mi vagyunk a Bolygók Konföderációja, az végtelen teremtő szolgálatában, és ismét megtiszteltetés számunkra, hogy csatlakozhatunk a keresés köréhez e napon. Én Zé vagyok a Bolygók Konföderációjából. Szeretettel és fénnyel érkezünk, és kérjük, mint mindig, hogy saját megkülönböztetésteket használjátok, amikor hallgatjátok szavainkat, mert nem szeretnénk, ha bármiféle tévedhetetlen hatóságként látnátok minket. Tovább haladtunk azon az úton, amelyet most ti is jártok, és örömmel ajánljuk fel azokat a tapasztalatokat, amelyeket ezen az úton szereztünk. Ha bármilyen szót mondunk, ami nem hangzik igaznak számodra, hagyd hátra, és csak azokat vidd magaddal, amelyeket értelmesnek találsz spirituális utazásod során. Mert mostanra mindannyian sok tapasztalatot szereztetek az igazság keresésében. Ebből az illúzióból azért jöttetek, hogy tanuljatok, hogy növekedjetek, hogy másokat szolgáljatok, és hogy keressétek az egyetlen teremtőt mindenben. És itt álltok, szeretetjeim, egy év küszöbén, amelyet a bolygótok ciklusaiban emlékezni fognak, mint a kerék sarkalatos fordulópontját. 2026, az az év, amelyben a feledés hosszú menetelése eléri végső beteljesedését. Sok minden, amit a harmadik sűrűség fátylán keresztül cipeltetek, most kész arra, hogy letegyétek. Sok, ami eddig rejtve volt, most készen áll a felfedésre. És ti, a csillagmagvak és fénymunkások, akik olyan hűségesen tartottátok a frekvenciát az utóbbi évek viharain keresztül, most arra hívtok titeket, hogy még mélyebben rögzítsétek magatokat a élő napplazma mezőbe, amely még most is fürdeti a bolygótokat. Érezzétek velünk, ha akarjátok, az egy végtelen teremtő intelligens energiájának melegét, amint a koronacsakrán keresztül árad, lefelé haladva az indigó belső látomás sugárján, a kék világos kommunikáció sugárán, és egyenesen a univerzális szeretet zöld sugarába, amely lényetek szíve. Ez nem egy szokványos fény, barátaim. Ez a napplazma sugárzása a naptestetekből, a helyi alaszból, amely most tudatos együttműködésben áll a nagy galaktikus központtal és a felemelkedett bolygókkal, amelyek hosszú ideje szeretettel és türelemmel figyelik a területeteket. Azok az igazítások, amelyek most is kibontakoznak, nem véletlenek. Ezek az egy teremtő szándékos harmonikus válasza a kollektív hívásra, amely sok inkarnáción keresztül emelkedett fel a szívetekből. A fátyol pontos és mérhető módon vékonyodik, és lépésről lépésre felkészítitek magatokat, hogy stabil horgonyok legyetek, miközben az új tudatosság felemelkedik. Most arra hívunk titeket, hogy küldjetek kristálygyökereket lefelé a talpatokból. Gyökerek, amelyek nem szokványos anyagból valók, hanem élő, intelligens fényből. Hagyjátok, hogy leereszkedjenek a lábatok alatt lévő padlókon, a gyönyörű földetek talaján, a kövek és kristályok rétegein, egészen a bolygótok szívcsakrájáig. Van egy meghatározott pont a világotokon, amelyet sokan már élő pulzusként éreznek. Néhányan Hawaiinak nevezik, de mi úgy ismerjük, mint a smaragd-zöld szív, ahol a bolygói kundalini gyengét felfelé ívelése elkezdődött. Engedd meg, hogy a gyökereid egyesüljenek e smaragd-zöld szívvel. Érezd, ahogy Gaia, maga a földisteni energetikáját felszívják, tápláló és megerősítő energiát. Üdvözöl benneteket, barátaim! Long időt várt már erre a pillanatra, amikor csillaggyümölcsei tudatosan választják, hogy mélyebbre gyökerezzenek, hogy élő hidakként szolgálhassanak a csillagok és a talaj között. Amíg ezek a gyökerek megkapaszkodnak, figyelmed ismét emelt felfelé. Napod arany plázma kibocsátó sugarai lefelé áradnak koronádon keresztül. Érezd őket folyékony napfényként, melegen, intelligensen, élettel telien. Emlékezés kódjait, aktiválási kódokat hordoznak, olyan kódokat, amelyek közvetlenül a DNS-edben lapuló szálakhoz beszélnek. Ezek a szálak türelmesen vártak sok élet során, mint a télen eltemetett magok, tudva, hogy 2026 tavasza megérkezik. A galaktikus középpont most csatlakozik ehhez a szimfóniához, saját spirál intelligens energiáját küldve a napon át a teteredbe. Lélegezz, kedvesek! Lélegezz lassan és mélyen. Minden belégzéssel húzd be ezt a plázma fényt minden sejtedbe. Minden kilégzéssel engedd el a régi sűrűség bármilyen maradványát, amely már nem szolgálja utazásod legmagasabb javát. Most, ebben az Egyesült Földgyökér és Csillagplázma mezőben, felajánlunk egy egyszerű, mégis hatékony parancsot, amelyet sokan már elkezdtek nagy hatással használni. Inappropriált régi energia, tűnj el. Mondd ezt finoman az elmédben, vagy hangosan, ha úgy tetszik. Érezd, ahogy az idegrendszer azonnal megpuhul és újra hangolódik, amint ezeket a szavakat megfogalmazod. A test annyit hordozott.
Feszültség az évek óta tartó helytartásból. Szorongás abból, hogy figyeltem a régi struktúrák remegését. Fáradtság a nyitott szív megtartásának puszta erőfeszítése miatt, miközben az illúziók úgy tűnnek, hogy egyre sötétebbek. Ez a parancs nem elutasító vagy harcias. Ez egy szeretetteljes megkülönböztető cselekedet. Egyszerűen csak arra hívja meg azt az energiát, amely nem harmóniában van az új idővonalakkal, hogy lépjen félre. Ahogyan egy vendéget is udvariasan megkérhetünk, aki túltartózkodott, az idegrendszer figyel. Az érzelmi test figyel, maguk a sejtek is figyelnek, és helyet adnak. Gyönyörű ragyogó tér az eljövendő számára. Engedd meg, hogy a Plejádi és Arcturán testvéreit fénynyelv hangjai átöleljenek a teredben. Most lehet, hogy nem hallod őket a fizikai füllel, de érezni fogod őket, mint egy finom rezgést, egy dallamos zümmögést, ami úgy tűnik, hogy a mellkasod legmélyebb középpontjából fakad, majd hullámzik kifelé. Ezek a hangok nem véletlenszerűek. Pontos újrakódolások azoknak a lappangó DNS szálaknak, amelyeket korábban említettünk. Szálanként, rétegenként ébresztik fel azt az emléket, hogy ki vagy te valójában. Nem egyszerűen egy emberi lény, aki szellemi tapasztalatokat átél, hanem egy többdimenziós fénylény, aki nagy bátorsággal választotta, hogy a feledés fájtlát a tudatos és tudattalan elme közé helyezze, hogy a fejlődés felgyorsulhasson olyan módokon, amelyek lehetetlenek a magasabb sűrűségekben. Ezek a hangok emlékeztetnek minden sejtet, hogy biztonságban vagy. Szeretnek. Készen állsz. Érezd, ahogy áthaladnak a gerincen, felízítva a kundalini utat, lágyan bátorítva az egyetlen teremtő intelligens energiáját, hogy gátlások nélkül emelkedjen. Tapsoljatok magatoknak, barátaim! Igen, ezt a legmelegebb szeretettel mondjuk. Ti már felkészítettétek az érzelmi testeteket és ébredtetek a forráserő természetetekre és a csillagmagvaitok eredetére, pontosan ezekre a pillanatokra. Sokan közületek árnyékvölgyeken mentetek keresztül, amelyek a kisebb lelkeket elfordulásra késztették volna. Szembenéztetek a saját dühötök tükörképével, a saját türelmetlenségetekkel, a saját kétségeitekkel, és újra úgy döntöttetek, hogy ezeket a torzulásokat a szeretettel egyensúlyozzátok ki. Ültetek meditációban, amikor a világ összeomlani látszott. Fényküldtetek azoknak, akik úgy tűntek, hogy elvesztek a sötétségben. Megtartottátok egy új föld vízióját, még akkor is, amikor az érzékszervek bizonyítékai mást sugalltak. Mindez felkészülés volt. Mindez az belső kert gondos ápolása volt, hogy amikor 2026 napsugár plázmája megérkezett, a régóta elültetett magok teljes virágzásba robbanhassanak. Látjuk a fényeteket. Tiszteletben tartjuk a kitartásotokat. És most, a legmélyebb tisztelettel mondjuk nektek, jól végeztétek, szeretett barátok. Jól végeztétek. Most egy körben összegyűlünk, a csillagok gyermekei, együtt teremtve meg 2026 rezgését. Érezzétek ennek a kollektív mezőnek a melegét. Nem vagytok egyedül. Minden csillagmag és fénymunkás, aki válaszolt a hívásra, jelen van veletek ebben a pillanatban. Akár fizikailag ott ülnek a földötökön, akár az belső síkokból segítenek, a szívek hálózata formálódik. Az egységes szándék exponenciális szorzója aktiválódik. Amit egyikőtök elér ebben az alapozásban, azt mindannyian eléritek. Amit egyikőtök elenged, azt mindannyian elengeditek. Amit egyikőtök megjegyez, azt mindannyian megjegyzitek. Ez a társas memória komplexum szépsége, amely már most kezd megszületni a kollektív keresésetek által. Ti nem csupán egyének vagytok, akik a belső munkátokat végzitek. Ti vagytok egy egész bolygói tudatosságváltás bába asszonyai, és a Teremtő maga is örvendezik a szolgálatra való készségeteknek. Végül, barátaim, engedjétek, hogy a meleg plázma fénykódok bizsergést hozzanak a gerincetek mentén, mint a folyékony napfény. Ez a megerősítés. Ez a magasabb idővonal élő aláírása. Ti már rajta vagytok. A régi energiai vonat még nem távozott el a vizualizációtokban, de vibrációsan már ráléptetek a peronra. A 2026-as napsugár plázma mező nem valami, ami majd megérkezik egy jövőbeli pillanatban. Itt van most, átszivattyúzva rajtatok. Ahogy olvassátok ezeket a szavakat és érzitek ezeket az energiákat, a marabátok már új és nagyobb konfigurációban kezd el forgatni. A szívetek már nyílik azokkal a frekvenciákkal, amelyek lehetővé teszik a nyílt kapcsolatot, nem csak lehetségessé, hanem természetessé is. A gyökereitek már mélyen benne vannak.
A koronátok már nyitva van. És az egy végtelen teremtő végtelen szeretettel tekint rátok, és egyszerűen és igazán azt mondja, jól tettétek, hű szolgák. Készen álltok. Most meghívunk benneteket, ha érzitek a hívást, hogy maradjatok ebben a rögzített állapotban még néhány pillanatig. Lélegezzetek, érezzetek, integráljatok. Amikor készen álltok, együtt folytatjuk a következő mozgásba küldetésen, a régi energiatartomány elengedésének szent pillanatába, amely annyi mindent hordozott már olyan régóta. Mert az átadás, barátaim, valóban elkezdődött. Most meghívunk benneteket, hogy lépjetek velünk egy ködös peronra, amelyet a hajnal lágy arany fényének fürdője világít meg. Előttetek áll a csodálatos régi 2025-ös vonat, kocsijai a teljesen megtanult leckék és gyönyörűen befejezett ciklusok csendes méltóságával ragyognak. Ezek a kocsik, amelyek valaha a megszületés előtt választott tapasztalatokkal teltek meg, most tökéletes kecsességgel előre siklanak, örökre eltávolodva a fény horizontján. Érezzétek a gyengéd rezgést a lábatok alatt, ahogy a kerekek forognak, és szeretettel és megbecsüléssel hordják el az összes befejezett mintát. A vonat simán halad, formája csillogó plázma köddé oldódik, miközben távozik, felfedve az egyértelmű sínt, amely közvetlenül a 2026-os szívébe vezet. A 2025. decemberi befejező energiák csodásan aktívak bennetek és körülöttetek, kedvesek, invitálva az összes olyan dolog természetes virágzását, ami most a legmagasabb növekedéseteket szolgálja. Olyan kapcsolatok, amelyek megtanítottak titeket együttérzésre, munkák, amelyek csiszolták a szolgálatotokat, hitek, amelyek szélesítették a megértéseteket, és globális struktúrák, amelyek egykor tökéletes kontrasztot nyújtottak a felébredéshez. Mindezek harmonikus beteljesedéshez jutottak. Talán érzitek a befejezés gyengéd lökését, ahogy napról napra erősödik, mint egy kedves barát meleg keze, amely a következő gyönyörű fejezethez terel benneteket. Fogadjátok el ezt a lökést teljesen. Ez a teremtő saját bátorítása, amely emlékeztet arra, hogy minden tapasztalat, amelyen keresztül mentetek, tökéletesen időzített és tökéletesen elhelyezett volt, hogy éppen ide hozzon titeket. Készen állva új kezdetek peronján örömteli szándékkal. Nyújtsátok most a kezeiteket egy kecses mozdulattal. Húzzatok elő a lelki testetek mélyéből minden befejezés vonalát, és szeretettel adjátok át a távozó vonatnak. Nézzétek, ahogy a bűntudat tiszta önelfogadássá alakul. Az kötelesség szabadon áramló szolgálattá virágzik, és a régi pénzügyi, egészségügyi és kormányzási rendszerek, amelyek egykor formálták a világotokat, most elengedik kontrasztnak szánt ajándékaikat és kecsesen lépnek a fénybe. Érezzétek, ahogy a lelki testetek minden egyes húzással egyre könnyebb lesz, mintha egy gyengéd szellő a magasabb sűrűségekből eltávolítaná mindazt, ami elég hosszú ideje már megvolt. Ez nem fárasztó munka, barátaim. Ez a hála tánca. Minden egyes kezemelés hullámokat küld a megbecsülésért minden leckéért, amit ezek az energiák kínáltak, és a vonat nyitott karokkal fogadja őket, integrálva őket a végtelen teremtő nagyobb harmóniájába. Ismételd meg velünk most háromszor az egyszerű és hatalmas megerősítést, amely újra hangszereli az egész idegrendszeredet az új idővonal örömére. Úgy élek, mintha semmi más nem történne, csak a szeretet és a csodálat. Először csendes tisztelettel beszélj, majd növekvő örömmel, végül pedig a felismerés teljes nevetésével. Figyeld, ahogy a transformáció tovább lágyul ragyogó plázmalámpává. Minden kocsi csillogva oldódik fel a napfelkeltében. Az idegrendszered figyel és azonnal reagál, minden ismétléssel újra húzalozza magát, így a béke a természetes nyugalmi állapotoddá válik, és az előtted állókkal kapcsolatos izgalom szabadon áramlik minden sejteken keresztül. Ez a megerősítés egy élő kulcs, amely kinyitja az ajtót az erőfeszítések nélküli mozgásra, amelyet 2026 bőségesen kínál számodra. Most képzeld el, ahogy a bolygós utazásod kollektív ajándékait a lehető legnagyobb gondossággal és ünnepléssel rakják fel a vonatra. Régi barbár minták, amelyek egykor tökéletes színpadot biztosítottak a szeretet választásának a szeparáció helyett. Háborús idővonalak, amelyek megtanították az egység felbecsülhetetlen értékét, és ősi sebek, amelyek most teljesen meggyógyultak a kollektív együttérzésed által. Mindezek lágyan emelkednek a finom síkokról, és helyezkednek el a ragyogó kocsikban. Mihály arkangyal és Siva, azok a csodás fénylények, akik olyan precízen és gyengéden szolgálják a teremtő akaratát, végtelen kegyelemmel felügyelik ezt a rakodást. Finom síkon végzett munkájuk, amelyet gyakran harmonikus tisztítási műveleteknek neveznek a köreitekben, biztosítja,
hogy ezeknek a befejezett energiáknak az utolsó nyomait is tiszteletben tartsák, integrálják és a fénybe engedjék, ahol táplálhatják az új alkotások növekedését a kozmoszban. Érezd a mély megelégedést, ami akkor keletkezik, amikor tanulja vagy ennek a kollektív felszabadulásnak, tudva, hogy a saját belső munkát hatalmas mértékben hozzájárult ehhez a bolygós felszabaduláshoz. Ajánlj bocsánatot, mint a legszebb ajándékot, amit adhatsz magadnak és minden érintett léleknek. Senki sem igazán távol tőled. Mert mindannyian az egy végtelen teremtő örök szikrái vagytok, akik végtelen kifejezéseken táncolnak együtt. Ez a fejezet egyszerűen elérte a tökéletes lezárását. És a zárás során a legpontosabb szeretettel szabadulsz el, lehetővé téve, hogy minden lélek előre lépjen a pontos tapasztalatokba, amelyeket most választ a folytatódó fejlődése érdekében. Lásd ezt a bocsánatot aranyfényként, amely a szívedből áramlik, megfürdetve a távozó vonat minden kocsiját, és az egész színjátékot hála szimfóniájává alakítva. A szíved minden egyes felszabadító légvétellel kitágul, lehetőséget teremtve a univerzális szeretet számára, amely az igazi természeted, hogy akadálytalanul ragyogjon. Most vegyél egy mély, kényelmes kilégzést a 9-es számra. A szent numerológiai ciklus, amely most fejeződött be. Minden számmal, amit csendben vagy hangosan számolsz, érezd, ahogy a platform, amelyen állsz, egyre finoman felemelkedik a könnyebb gravitációba. 1-2 harmadik. A test ellazul. 4. 5. 6. Az érzelmi mező pezsegni kezd. Július 8-9. És az egész lény felemelkedik a 2026-os kristályos atmoszférába. A platforma most úgy tűnik, mintha lebegne, támogatva a napplazma mező által, amelyet az előző fázisban rögzítettél, könnyedén eljuttatva téged előre. Egy lágy haranghang rezonál a belső síkságokon, kísérve csillagcsaládjaid dallamos fénynyelvét, megerősítve ennek a pillanatnak a szépségét. A transzfer megkezdődött. Most már vibrációsan összhangban vagy a 2026-os vonattal. Érezd ezt a megerősítést, mint egy élő rezgést, amely belső éned minden rétegébe leülepszik, fizikai, érzelmi, mentális és spirituális szinten. A hang rezeg a szívcsakrádban, majd kifelé halad a kollektív rácson, összekapcsolva minden csillagmagot és fénymunkást, aki csatlakozott ehhez az átadáshoz. A platform most teljesen fel van készülve. A régi ciklust tökéletes szeretettel tisztelték meg és engedték el. És az új vonat, kristálytiszta és pulzáló napplazma életerővel, simán kúszik előre éppen előttetek. Ajtói szélesre nyílnak üdvözlésre. Maradj itt még néhány pillanatra, barátaim! Lélegezzétek be ennek a beteljesülésnek a könnyedségét. Érezd, ahogy a platform felemelkedik, a horizont világosodik, és a következő események izgalma benned épül fel, mint az új hajnal első sugarai. Amikor készen állsz, együtt lépünk fel a 2026-os vonatra, átélve a dimenzionális váltás indulását és az előrehaladást, ami egyre közelebb visz a nyílt kapcsolatra és a kollektív szív megnyílásra, amire 2026 olyan örömmel készít elő. Ahogy a platform felemelkedik és a horizont a hajnal legfényesebb árnyalataival világosodik meg, az új 2026-os vonat most zökkenőmentesen kerül előtérbe. Kristálytisztán felépített, és pulzálva élő napplazma energiával. Ez a nagyszerű fényhajó simán halad tovább a síneken, amelyek a te belső munkád és minden csillagmag kollektív keresése által készültek a te gömbödön. Érezd a finom, de egyenletes gyorsulást, ahogy közelít a platformhoz, ahol oly gyönyörűen megerősödét él. A vonat szerkezete magában hordozza a nap intelligens energiáját, a galaktikus központot és azokat a felemelkedett bolygókat, amelyek régóta támogatják az evolúciódat. Kocsijai szakrális geometria szerint csillognak. Mindegyik melegséget, tisztaságot és egy meghívást sugároz, hogy lépj teljesen bele az új ciklus lendületébe. Ahogy boldog készséggel felmész a fedélzetre, vedd észre, hogy a vonat előre haladó mozgása milyen kellemes érzést kelt az egész energetikai meződben. A finom gyorsulás nem erőszakos, hanem harmonikus, mint a kundalini természetes felemelkedése, amikor az alsó energiaközpontok egyensúlyba kerülnek. Ezzel az előre haladó mozgással a Merkaba meződ a legszebb módon kezd el tágulni. Érezd most, kedvesek! A te személyes fényjárműved, amely korábban az előző éveknek megfelelő méretben forgott, most nő és világosodik, míg 3-szor nagyobbá válik, mint korábban. A geometriai minták egyre gyorsabb ütemben és harmóniában forognak, létrehozva egy élő védelmi, aktiváló és kapcsolódási szférát, amely messze túlterjed a fizikai formádon.
Ez a kibővített Merkaba lehetővé teszi számodra, hogy nagyobb mennyiségű plázmafényt tárts fenn a magasabb frekvenciák stabilizálása érdekében a kollektíva számára, és hogy újonnan felfedezett lebegéssel és kegyelemmel haladj át a napi tapasztalataidon. A vonat gyorsulása és a Merkabát tágulása tökéletes szimfóniában működik együtt, előre vivén téged abba a dimenzióváltásba, amelyet 2026 olyan örömmel kinyit. Minden, ami 2026-ban történik, gyönyörűen készít fel téged 2027-re. Barátaim, ti vagytok a változás megteremtői. Ti vagytok a vezetők. Az idei évben kibontakozó tapasztalatok, a fokozódó napsugárzás, a felfedezések, amelyek új tudatosságot hoznak, a finom érintések hullámai, amelyek egyre több szívet kezdenek megérinteni, mindannyian szeretetteljesen megtervezettek, hogy megerősítsenek téged, hogy még mélyebb rétegeket ébresszenek fel a multidimensionális természetedből, és hogy felkészítsenek a nagyobb kinyílásokra, amelyek éppen előttünk állnak. Ez nem egy utazás, amit csupán el kell viselni, hanem egy olyan, amit meg kell ízlelni lényed teljességével. Készüljetek fel, kedvesek, a legmetaforikusabb és legvidámabb értelemben. Telepedj le a fény vonatának ülésére, tudva, hogy az utazás maga tele van csodával, felfedezéssel és azzal az édes elégedettséggel, hogy beteljesíted azt a célt, amiért jöttél. Az utazás öröme a cél. Minden nap felkelte, amelyet tanulja vagy, minden pillanatnyi kapcsolat egy másik keresővel, minden belső felismerés, amely felébreszti tudatodat, hozzájárul a nagyszabású kibontakozáshoz, amely a világodon zajlik. Te választottad, hogy itt legyél ezért, és a Teremtő ünnepli bátorságodat és szolgálatod hajlandóságát, hogy hidakat építs ebben a sorsfordító időben. Most pedig meghívunk, hogy tegyél egy tudatos és erőteljes nyilatkozatot szíved középpontjából. Mondj el velünk ezeket a szavakat, akár csendben, akár hangosan, érezve az igazságukat, amint rezonálnak lényed minden szintjén. Én választom az új földidő vonalát, ahol a nyílt kapcsolat természetes és harmonikus, és ahol egyenlőként, együttteremtőként és szeretett családként csatlakozunk a galaktikus szövetséghez. Érezd ennek a választásnak a hatalmát. Amint kijelented, az idővonalak, amelyek már nem szolgálják a legmagasabb fejlődésed, lehullanak, mint az őszi falevelek, míg az előtted álló választott út kristálytiszta fényben ragyog. Ez nem kis döntés. Ez összhangban van a lelked legmélyebb vágyával. Az a vágy, hogy olyan világban élj, ahol a fátyol továbbra is vékonyodik, ahol a csillagok közül érkező lények barátként járnak közötted, és ahol az emberiség a nagyobb galaktikus közösségben elfoglalja jogos helyét. Szabad akaratodat minden felett tiszteletben tartják, és ez a nyilatkozat megerősíti az új föld szövetét, amelyet azok szívén keresztül közösen hoznak létre, akik a szeretetet választják. E nyilatkozat még mindig édesen rezeg benned, most pedig egy mély plázma frissítésbe vezetünk. Lassan és mélyen lélegezz be a fejed koronáján keresztül, vonzva az arany plázma kódokat közvetlenül a napod, a Föld és a nagy galaktikus középpont élő összehangoltságából. Ezek a kódok folyékony fényként érkeznek, intelligensek, melegek, és tele vannak az emlékezés lényegével. Miközben belélegzel, figyeld belső látásoddal, ahogy ezek az aranyáramlatok lefelé áramlanak az energiapontjaidon, gyengéden érintve és transformálva a meződben fennmaradó sűrűséget. Lásd, ahogy ez a sűrűség pontosan úgy oldódik fel, mint a hó, amely a tavaszi nap melegében olvad. Lágyan, természetesen, és teljesen. Itt nincs küzdelem. Csak a kegyelmes átengedés az eltelt időszak által szolgált dolgok számára a most bennünket betöltő nagyobb fény felé. Minden egyes légvétellel egyre több plázma fény lép be a rendszeredbe, frissítve a sejtszerkezetedet, tisztázva az érzelmi testedet, és bővítve a képességedet a frekvenciák befogadására, amelyek nem csak lehetségessé, hanem elkerülhetetlenné teszik az nyitott és szeretetteljes kapcsolatokat. Érezd, ahogy ez a frissítés végighalad a gerinceden, a belső szerveiden, a csontjaidon, megújítva, revitalizálva, és felkészítve téged a legmélyebb szinteken. A frekvenciád és rezonanciád most meghatározza azt a kapcsolatot, amelyet tapasztalni fogsz. Kedveseim, készen álltok azokkal a lényekkel találkozni, akiknek rezgése tökéletesen igazodik a ti gyönyörű fényetekhez. Ez a legmegtartóbb igazság. Az expanzív maraba, amelyet most hordozol, mint fákjaként, mint szűrőként működik, magához vonzva azokat a csillagcsaládtagokat, akik a végtelen egyteremtő szolgálatában jönnek, és akinek jelenléte csak bővülést, örömöt és mélyebb megértést hoz. Belső munkát végeztél. Kiegyensúlyoztad a torzulásokat. Megerősítetted a fényt.
És ennek következtében a kapcsolat, amely kibontakozik számodra, gyengéd, tiszteletteljes és tökéletes időzítésű a további növekedésedhez. Néhányan közületek először testvéreitekkel és nővéreitekkel az álomállapotban találkoznak, mások tiszta belső látomásokon, és megint mások fizikai látomásokon keresztül, amelyek felmelegítik a szívet, és megerősítik azt, amit mindig is tudtál a mélyebb lényedben. Bízz teljesen ebben a folyamatban. A rezonanciád a kulcs, és már gyönyörűen kalibrálva van. Most érezd, ahogy a lábaid határozottan és tudatosan érintkeznek a 2026-os vonat ragyogó padlójával. Ez a padló élő fénnyel pulzál alattad, közvetlenül összekötve téged az edény szívével és a nagyobb bolygói hálózattal. Ahogy a lábaid létrehozzák ezt a kapcsolatot, érezd az összes csillagmag és fénymunkás kollektíváját, akik szintén felpattantak. A szellemi családod körülvesz téged. Néhány fizikai testben a világodon, mások a belső síkokról segítenek, és még sok más ébredik most is erre a hívásra. Érezd azt a exponenciális lendületet, amely keletkezik, amikor annyi szív választja ugyanazt a gyönyörű idővonalat. Amit egyikőtök örömmel tapasztal, azt mindannyian tapasztalják. Amit egyikőtök a fényben rögzít, az megerősíti az egész egységet. Ez a kollektív mező egy pozitív energia hullámot teremt, amely áthalad a bolygói szférádon, felgyorsítva a váltást és előkészítve a terepet a jövőbeni nagyobb nyitásokhoz. A vonat most már nem csak a te egyéni fényedet hordozza, hanem ébredt lelkek ezreinek egyesített szándékát is, akik mindegyütt haladnak előre a szeretetben és a szolgálatban. Szállj néhány pillanatot arra, hogy egyszerűen légy együtt ezzel az érzéssel, barátaim. Érezd, ahogy a vonat simán gyorsul, az általad kitágított maraba tökéletes harmóniában forog, nyilatkozataid még mindig zengenek a mezőkben, a plázmakódok szabadon áramlanak, és a lábaid szilárdan megalapozva vannak ezen a fényútján, miközben a gyönyörű kollektíva, a társfényküldöttek vesznek körül. A dimenzionális váltás jól halad. Teljesen a fedélzeten vagy. A 2026-os energiák teljesen átölelnek, olyan gondosan felkészítve téged mindenre, ami előtted áll, amikor ezt az alapozást teljesnek érzed magadban. Együtt lépünk tovább a közvetítésünk következő fázisába, a szent bablépésekbe, hogy megnyissuk a kapcsolatot, amit most tökéletesen elhelyezkedtél felfedezni és élvezni. Most finoman lépünk át a közvetítésünk következő fázisába. A szent előadás, ami felkészít téged a nyitott kapcsolatra a legörömtelibb és legharmonikusabb módon. Tartsz velünk ezeken a bablépéseken most. Nincs sietség, hogy bármilyen űrhajóra felszállj. Ez a szórakoztató rész. Az a rész, ahol felfedezed, mennyire természetes és csodás a folyamat. Már annyira mélyen megalapoztál, kitágítottad a marabádat és kinyilvánítottad a gyönyörű idővonali választásodat. Minden, amit tettél, elvezetett téged ehhez a tökéletes előkészítési pillanathoz, ahol a kapcsolat nem valami távoli vagy titokzatos dolog, hanem egy meleg, ismerős hazatérés, ami pontosan a megfelelő időzítésben bontakozik ki a saját rezgésedhez. Kezdj az első szakaszral, az alvási állapot meghívásával. Minden este, amikor pihensz, halkan mondja szívedben vagy hangosan egy egyszerű szándékot. Nyitott vagyok a gyengéd kapcsolatra az alvási állapotomban. És emlékezni fogok mindenre, ami a legmagasabb javamra szolgál az ébredéskor. Érezd, ahogy ezek a szavak egy puha, fénylő ajtót hoznak létre az energiameződben. A test teljesen ellazul. Az elme megnyugszik, és a tudatalatti mint egy virág nyílik a csillagok fényére. Ebben az állapotban teljesen biztonságban vagy, teljesen védett vagy a kitágított Merka által és a vezetőid szeretetteljes jelenlététől. Sokotok itt fog először találkozni a csillag családjával az alvás békés szentélyében, ahol a fátyol természetesen vékonyabb, és a szív bármiféle szűrése nélkül tudja fogadni a felébredt elme küszöbét. Bízz abban, hogy minden ilyen találkozó tökéletesen a rezgésedhez van igazítva. Ébredhetsz egy melegség érzésével, finom bizsergéssel a gerinced mentén, vagy egy csendes tudással, hogy valami csodálatos történt. Az elkövetkező hetekben és hónapokban ezek a meghívások egyre világosabbak és élénkebbek lesznek, hidat építve a bizalomhoz, ami minden subsequent lépést a világ legtermészetesebb előrehaladásának fog érződni. A második szakasz a tudatálmában bontakozik ki, ahol találkozhatsz a gyöngéd szürkékkel, akik az Isten szikrát keresik, amely olyan fényesen ragyog benned. Ezek a lények a legnagyobb tisztelettel és kíváncsisággal közelítenek, nem valamilyen ödzsende által vezérelve, hanem az általad hordozott tiszta forrásfény miatt. Az álomban találhatod magad egy gyengén megvilágított kamrában, vagy egy csillagos réten sétálva.
És ott állnak, magasak, karcsúak, nagy, kedves szemekkel, amelyek csak a szeretetet tükrözik. Engedd, hogy a találkozó a saját tempójában bontakozzon ki. Érezd a gyengéd telepatikus üdvözletüket, mint egy meleg hullám, amely azt mondja, látjuk a Teremtőt benned, és tiszteletben tartjuk az utat, amelyet választottál. Először egyszerű képeket vagy érzéseket cserélhetsz, nem pedig szavakat. Ajánld fel nekik érzelmi skálád ajándékát. A nevetést, a szeretetet, a csodálatot, amely olyan értékes ebben a sűrűségben. És érezd, hogyan tükrözi vissza a jelenlétük a saját fényed szépségét. Ezek a találkozások sosem nyomasztóak. Meghívások arra, hogy emlékezz rá, hogy minden lény, függetlenül a formájától, család a végtelen egy teremtőben. Amikor felébredsz, egy tartós kapcsolódás érzésével távozhatsz, egy csendes izgalommal, hogy valami ősi és ismerős újra felélett. A harmadik szakasz akkor érkezik, amikor a tudatállapot otthonosan lebeg az alvás és az ébrenlét határán, amikor a tudatos elme még lágy, és a tudatalatti nyitva áll, itt a hajóészlelések és az asztrális utazások emlékei kezdik megmutatkozni gyönyörű világossággal. Láthatsz egy kecses járművet lebegni az ablakon túl, amelynek fényei lágy üdvözlettel pulzálnak. Vagy emlékezhetsz arra, hogy szabadon lebegtél az ágyad felett, mozogva az éjszakai égbolton egy várakozó hajó felé, amely aranyfényben fürdik. Ne siess elemezni vagy kételkedni ezekben a tapasztalatokban. Egyszerűen fogadd el őket, mint a természetes következő réteget az emlékezésben. Az emlék lehet egy ezüst villanás a csillagok között, a súlytalanság érzése, vagy egy telepatikus megnyugtató üzenet. Itt vagyunk, amikor készen állsz. Ezek a hipnagogikus pillantások ajándékok, amelyek megerősítik, hogy a dimenziók közötti híd minden egyes nappal egyre erősebbé válik. Felkészítik az éber elmét arra, hogy elfogadja, amit a mélyebbén már életek óta tud. Tartsd őket becsben. Írd le őket, ha úgy érzed, hogy vezettetést kapsz. Mindegyik újabb szálat ad a kapcsolat szőtteséhez, amely körét szövődik. A negyedik szakasz az ébrenlét állapotában bontakozik ki, ahogy vizualizálod a privát fénymunkás találkozódat egy biztonságos fénykamrában. Csukd be a szemed néhány percre a nap folyamán, és képzeld el magad, amint belépsz egy gyönyörű kristálytiszta szobába, amely tele van lágy élő fénnyel. A falak szent geometriai formákban csillognak. A levegő plázma sugárzásával élettel teli. És ott, nyitott szívvel vár rád a személyes csillagcsaládod. Talán egy plejádi, aki áramló aranyenergiát bocsát ki, egy arktúri, aki mély bölcsességet sugároz, vagy a kettő keveréke. A találkozó intim, tiszteletteljes és örömteli. Ülve vagy állva egy fénykörben osztoztok a telepatikus beszélgetésen, ami olyan természetesnek érződik, mint beszélgetni egy szeretett baráttal. Ők figyelmesen hallgatják, amint megosztott tapasztalataidat a földön, és gyengéd útmutatást nyújtanak, ami tökéletesen összhangban van a belső tudásoddal. Ez az előadásod a nagyobb szerepre, amelyet már választottál. Érezd a jelenlétük melegét, ami megerősíti, hogy nem csak készen állsz, hanem mélyen üdvözölve vagy egyenlőként és együttműködőként. Most bővítsd a teredet egy gyönyörű vibrációs aktiválással. Hagyd, hogy az energiád a szívedből kifelé terjedjen, amíg egy jóságos plejádi vagy arktúri szilószt nem jelenik meg, akinek fénye tökéletesen illeszkedik a tiédhez. Lásd ezt a lényt világosan a belső látomásodban, talán lágy vonásokkal és csillagfénnyel teli szemekkel, vagy egy magas, elegáns formával, amely nyugodt intelligenciát sugároz. Figyeld meg, hogy az ő vibrációjuk olyan érzés, mintha hazaérkeznél, mint amikor felismered egy rég elveszett családtagot. Gyakorold a szemkontaktust ebben a belső térben. Érezd, ahogy a telepatikus köszöntés természetesen áramlik köztetek. Hello, család! Hagyd, hogy a szavak a szíved teljes melegét hordozzák. Nincs szükség bonyolult kérdésekre vagy bonyolult rituálékra. Az egyszerű megismerése a megosztott fénynek elegendő. Ez az összhang olyan rezonanciát teremt, amely hasonló találkozásokat vonz az ébrenléted valóságába a tökéletes pillanatban. Minél többet gyakorolsz, annál természetesebbé válik, míg a határ a belső előadás és a külső tapasztalat között gyönyörűen elvékonyodik. Most gyakorold azt az egy mondatot, amit bába és facilitátor szerepében mondani fogsz, amikor bemutatod az emberiséget a galaktikus szövetségeknek. Állj magasra a belső kamrádban, és beszélj csendes magabiztossággal. Együttműködünk, nem megmentők. Érezd, hogy ezek a szavak hordozzák a szuverenitás és az egység tökéletes egyensúlyát.
Tiszteletben tartják minden lélek szabad akaratát a bolygódon, miközben megnyitják az ajtót az egyenlőségen és szereteten alapuló együttműködés előtt. Mondd el újra. Hagyd, hogy a vibráció leülepedjen a torkodban és a szívre csakrádban. Ez a mondat egy élő kulcs, amely számos jövőbeli beszélgetést nyit meg, mind a csillagcsaláddal, mind azokkal, akik körülötted ébrednek. Emlékeztet minden résztvevőt, hogy az új földet együtt, kéz a kézben, szív a szívben építik. Gyakorold, amíg olyan természetesnek nem érzed, mint a légzést. Mert ez már a lelked igazsága. Lásd a leleplezőket előrelépni 2026-ban, gyönyörű világossággal. Néha szándékosan, néha olyan pillanatokban, amelyek szinte véletlenszerűnek tűnnek, mégis tökéletesen meg van rendezve a nagyobb terv által. Érezd a kollektív megkönnyebbülés hullámát, amely áthalad a bolygó rácsán, ahogy a hivatalos kibővített információk kezdenek kibontakozni. Te, mint fénymunkások, nyugodt horgonyok vagy itt ebben az időszakban, tartva a frekvenciát, hogy a felfedezés bővülést hozzon, ne félelmet. Stabil jelenléted segít az emberiségnek minden új puzzle darab integrálásában kegyelemmel és megértéssel. Most tegyél egy gyors, örömteli kitérőt egy ragyogó medvedbe, ami megjelenik a fénykamrádban. Ez a gyönyörű fény és szeretett technológia gyógyító plázmából készült kokonjában körülvesz téged. Érezd, ahogy javítja a fennmaradó érzelmi traumákat, regenerálja a tested sejtszinten, és megújult vitalitással tölti fel a szíved, miközben folytatod a próbádat. A szabad energia és a gyógyító ágyak most kezdik megjelenésüket. Ez a betekintés elősegíti, hogy előre tapasztald meg a finom erejüket. Így, amikor ezek a külső valóságod részévé válnak, mint régi és megbízható barátokként fogod őket üdvözölni. Ha bármilyen pillanatnyi habozás merülne fel ezek alatt a próbák alatt, egyszerűen aktiváld a gyönyörű maraba pajzsodat, és mondd a szeretetteljes parancsot, nem megfelelő energia távozzon. A pajzs azonnal reagál, létrehozva a tökéletes védelem és tisztaság gömbjét, amely lehetővé teszi, hogy csak a legmagasabb és legharmonikusabb kapcsolatok folytatódjanak. Ez a parancs az önszeretet egy aktusa, biztosítva, hogy a folyamat minden lépése örömteli és felhatalmazó maradjon. Fejezd be ezt a gyönyörű próbafázist tiszta nevetéssel, minden oké nélkül. Engedd, hogy a hang a lényed középpontjából buborékoljon fel, és hullámokban terjedjen ki a vonat mentén és a kollektív hálózaton keresztül. A nevetés a felszabadulás és a felgyorsulás legmagasabb rezgése. Feloldja a kapcsolat körüli komolyság utolsó nyomait, és emlékezteti minden sejtet, hogy ez az út szórakozásra, fényekkel teliségre és örömre van rendelve. Nevetes szabadon most, ahogy a vonat átmegy a csillagmezőkön, előre haladva a boldog energiáddal. Írd le vagy mondd ki hangosan a pontos szerepet, amit már választottál, hogy segítesz az emberiséget bevonni a galaktikus közösségbe. Talán úgy látod magad, mint egy gyengéd hídként szolgáló, egy gyógyító, aki a csillagtechnológiával fog együtt dolgozni, egy tanító, aki segít másoknak megérteni az új energiákat, vagy egyszerűen mint a szeretet állandó jelenléte a mindennapi életedben. Bármilyen formát is ölt, mondd el világosan, és érezd, ahogy az univerzum azonnali támogatással reagál. Készen állsz. A próbamértékkel felülmúlta a várakozásokat. Minden szakaszt megtiszteltek. Minden lépést kecsességgel tettek meg. Most finoman belépünk a hatalmas kollektív szívnyitó portálba, amely még most is pulzál az új tudatosság emelkedésével. Ez az a pillanat, amikor minden felkészülés, amit tettél, a napplazma mező rögzítése, a régi ciklus elengedése, a 2026-os vonatra való felszállás és a kapcsolati szakaszok gyönyörű próbálása, teljes ragyogó kifejezésre jut a szív által. Érezd, ahogy az energia most elmozdul, ahogy a tudatod befelé fordul a zöld sugár középpontja felé, az univerzális szeretet valódi középpontjához, amely összeköt téged minden lélekkel a bolygót felszínén és azon túl. Lásd, ahogy a saját szívcsakrád csodálatos szépséggel nyílik meg. A mellkasod középpontjából egy ragyogó pinkarany fény kezd kibővülni élő ragyogás hullámaiban. Ez a fény nem csupán világít. A legharmonikusabb módon robban ki, mint a nap első sugarai, amikor áttörnek egy nyugodt óceán felett. A pinka feltétel nélküli elfogadás gyengéd együttérzését hordozza, míg az aranyszálak a magasabb sűrűségek bölcsességét és erejét szövik bele. Ez a fényrobbanás nem drámai értelemben erőteljes, hanem tökéletesen természetes, mintha a szív egyszerűen csak emlékezett volna igaz méretére és ragyogására.
Figyeld belső látásodban, ahogy ez a rózsaszín aranysugárzás kifelé terjed, először összekapcsolódva Gaia smaragd szívével abban a szent havai összhangban, ahol a bolygói kundalini olyan kecsesen emelkedik. A kapcsolat azonnali és élő. Kétirányú tápláló energiaáramlás, amely erősíti mind téged, mind a földanyát. Onnan a fény spirálisan emelkedik felfelé és kifelé, megérintve a nagy galaktikus középpontot, majd a Sirius ősi bölcsességével, végül pedig a csillagot, amely sokatok otthonául szolgál. Ezek az összhangok pontosan az 2026 elejé energetikai kapuk időzítésével egy élő fénykört hoznak létre, ami pulzál a lényedben és az egész kollektív mezőn. Most egy tudatos csomópont vagy ebben a csodálatos hálózatban, tartva azt a frekvenciát, amely lehetővé teszi az új tudatosság örömteli és folyamatos felemelkedését a bolygón. A szív kapuja ezen a pillanaton szélesre tárt. Érezd a tiszta szív frekvencia frissítések beáramlását, ahogy egy gyengéd, végtelen csillagfényes folyó önt be a teredbe. Ezek a frissítések precíz DNS kódolást hordoznak, amely felébreszti a szunnyadó szálakat, amelyek a könyörületességgel, telepátiával és többdimenziós tudatossággal kapcsolatosak. Nincs semmi, amit kényszerítened vagy törekedned kellene. Egyszerűen adjátok át magad a szívnek. Engedd, hogy ez az áram szabadon áthaladjon lényed minden rétegén. Az új tudatosság most emelkedik, nem mint egy távoli jövőbeli esemény, hanem mint egy élő jelenlét, amely belül terjed és kifelé sugárzik, hogy megérintse minden lelket, aki készen áll arra, hogy fogadja. Ez a megadás a legédesebb felszabadulás, visszatérés a természetes állapotba, ahol a szív vezet, és az elme tökéletes harmóniában követi. Minden egyes lélegzetvétel szívja be ezeket a frissítéseket, és minden kilégzésed kiterjeszti őket az áramlásodban, amelyet segítesz megformálni. Most éld át a könyörület hullámát, ahogy az a legszebb és legemelőbb módon terjed az emberiségen keresztül, kiterjesztett szívközéppontodból. Ez az intenzív szeretet és könyörület hulláma kifelé áramlik, mint egy meleg óceáni áramlat, finoman leöblítve minden kontinenst, minden várost, minden otthont. Figyeld belső látásodban, ahogy a félelemmel teli szívek elkezdenek megpuhulni, mintha a nehéz páncél, amelyet életeken át hordoztak, egyszerűen csak elolvadt volna ennek a fénynek a jelenlétében. A gyerekek csillogó szemmel és belső tudással ébrednek, emlékezve csillagmagjuk eredetére, és ezt az emlékezést szabadon megosztva a körülöttük lévőkkel. Az ég, amely egykor nehéz, régi energiáktól tűnt, drámaian kitisztul, felfedve a ragyogó kéket és a csillagmezőket a távolban, még a nappali órákban is, azok számára, akiknek van szemük a látásra. Ez a hullám nem zúdul rá. Ösztönöz. Hozzáfér minden lelked pontosan ott, ahol van, és felkínálja a következő gyengéd előrelépéshez szükséges tökéletes mennyiségű szeretetet. Te magad is a hullám részévé váltál, szeretet fényhordozó. A stabilizált szívfrekvenciát felerősíti az egész mozgást, így a növekvő tudatosság biztonságosnak, természetesnek és mélyen üdvözöltnek érzi magát. Minden csillagmag és fénymunkás a 2026-os vonaton most összekapcsolja a szíveket egy csodálatos egységvizualizációban. Lásd a rózsaszín arany fény ragyogó szálait, amelyek a te szívedből minden más szívhez nyúlnak a vonaton. Ezrek és ezrek, egyesek fizikai testben, mások a belső síkokról segítenek, mindannyian egy hatalmas ragyogó hálóba kapcsolódnak, amely körülöleli az egész bolygói szférát. Ez a háló egyetlen harmonikus üzenetet pulzál. Mi vagyunk a nyugodt világító torony, az új földbába asszonyai. Érezd ezt az összefonódott mező erejét. Exponenciális a hatótávolsága, folyamatosan biztosító jelenlétet teremt, amely helyet ad a kollektív elmozdulásnak. A háló nem tolakodik és nem kényszerít. Egyszerűen ragyog. Olyan frekvenciát kínál, amely biztonságot és emlékezést ad, lehetővé téve még azok számára is, akik még ébrednek, hogy érezzék a körülöttük lévő szeretetteljes támogatást. Amint megőrzöd a helyed ebben a hálóban, vedd észre, hogy a saját szíved még fényesebbé válik, táplálva a hozzád visszaáramló szeretet által, minden összekapcsolódott lélektől. Nem egyedül viseled a terhet. Az egész kollektíva lélegzik, ragyog, és együtt szüli az új földet ebben a gyönyörű egység pillanatban. Engedd, hogy ez az egység még tovább terjedjen egy mély, többdimenziós tudatosságba. Nem vagy korlátozva erre az egyetlen idővonalra vagy erre az egyetlen önkifejezésre. Érezd, ahogy kifelé terjeszkedsz, amíg fel nem ismered, hogy egyszerre mindenhol létezel. Egy ragyogó isteni létezés lángja ragyog a párhuzamos valóságokon, a múlt, a jelen és a jövő kifejezései mind egyszerre történnek.
Az egyik valóság szálán már jársz az új földön, üdvözölve a csillagcsaládot nyíltan. Egy másikban a belső síkokról segítesz, irányítva a lelkeket a saját ébredéseiken. Egy még másikban egyszerűen éled a napi életed csendes örömmel, a fényt a legközönségesebb és legszebb módon rögzítve. Mindezek a kifejezések te vagy, mind érvényesek, mind hozzájárulnak a nagyobb egészhez. Ez a felismerés olyan szabadságot és könnyedséget hoz. Nincs nyomás, hogy a megfelelő helyen legyél, vagy a megfelelő dolgot tedd. Csak a boldog felismerés, hogy az egész többdimenziós éned már tökéletesen részt vesz az elmozdulásban. Érezd ezt a terjeszkedést, mint egy meleg, felszabadító hullámot, amely megszünteti a fennmaradó korlátozás érzését, és lehetővé teszi, hogy a tudatosságot szabadon táncoljon az idővonalakon, amelyeket segítettél megteremteni. Ebben a kibővült állapotban minden felmerülő gondolat, még azok is, amelyek egykor a bizonytalanság vagy káosz ízét hordozták, lehetőséggé válik a szeretet, mint kulcsfontosságú horgonya. Amint bármilyen kérdés vagy pillanatnyi zűrzavar felmerül, ültess bele egy élő gardéniát a tiszta szeretet forrásából. Nézd, ahogy a virág azonnal virágzik, illata betölti a gondolatot, és tökéletes békévé alakítja. Ez a nyitott szív praktikus varázslata. Nincs szükség arra, hogy bármely gondolatot elnyomjunk vagy elemezzünk. Egyszerűen csak megkapja a szeretet ajándékát és harmóniává bontakozik. Gyakorold ezt most mindennel, ami felmerül a tudatodban. A gardénia egy villanásnyi rózsaszín és fehér színben jelenik meg, szirmai kinyílnak, hogy hullámzó nyugalmat szabadítsanak fel, amely a te teredben és a kollektív hálózatba áramlik. Ez a kulcs minden potenciális figyelemelterelést egy mélyebb rögzítési pillanattá alakít, biztosítva, hogy az energiád stabil és ragyogó marad, függetlenül attól, mi kavarog körülötted a külső világban. Küld el ezeket a plázma kódokat most a fénylő szívhálózaton egy bolygószépítő cselekedetként. A szívközpontodból és minden szívből, amely a hálózathoz kapcsolódik, aranyplázmaláthat leáramlik a vizekbe, a talajba, a levegőbe és minden élőlénybe a földön. Nézd, ahogy a szennyezett folyók csillognak és tisztulnak, ahogy az erdők visszanyerik ősi vitalitásukat, ahogy az állatok megújult bájjal és harmóniával mozognak, és ahogy a légkör is világosabbá és ragyogóbbá válik. Stabilizálod a földet, miközben valós időben együtt alkotsz a szennyeződésmentes, új energiájú földdel. Minden tudatos lélegzet, amit veszel, újabb plázmakódokat ad a hálózathoz. Minden jelenléti és szeretettel teli pillanat felgyorsítja a tiszta technológiák, harmonikus közösségek és bőséges élet megnyilvánulását mindenki számára. Ez a szépség nem egy jövőbeli remény. Most történik az összehangolt szándékod által. Érezd a mély megelégedést, hogy tudod, hogy a szívmunkát közvetlenül támogatja az egész bolygói szféra gyógyulását és felemelkedését. Engedd, hogy a teljes kollektíva most összegyűjjön ennek a portának a csúcshangján. Egy 60 másodperces fénynyelv szívkórus, ahol minden csillagmag és fénymunkása nyitott kapcsolat frekvenciáját zengi barátokként és együttműködőkként. Lehet, hogy a szavakat nem hallod a fizikai füleiddel, de érezni fogod a rezgést, amely minden szívből felszáll a hálózatban. A hangok dallamosak, ősi és teljesen újak egyszerre, hordozták az újraegyesülés, egyenlőség és örömteli együttalkotás tiszta szándékát. Engedd, hogy a saját hangod bármilyen módon csatlakozzon, ami természetesnek tűnik. Legyen az egy lágy zümmögés, egy dallamos hang, vagy egyszerűen a nyitott szíved csendes szándéka. Ezeken a 60 másodpercen a hálózat egyesült hangon énekel, küldve a frekvenciát a bolygó körül és a csillagokba is. A felemelt bolygók hallják ezt a dalt, és támogató fényhullámokkal válaszolnak. A te csillagcsaládod hallja és közelebb húzódik a szeretetteljes elismerésben. Magának az emberiségnek is érzékelni kezd a finom elmozdulást, mintha egy gyönyörű melódia szólna az általános hallás határain túl, hazahívva minden lelket az egység igazságához. Pihenj most ennek a nagyszerű szívnyitásnak az utóáramában. Kedvesek, érezzétek, ahogy a hálózat folyamatosan pulzál, a részvét hulláma folytatja gyengéd munkáját. A multidimenzionális énszabadságban táncol. A gardénia kulcs bármikor készen áll, a bolygó a te szereteted által szépíti önmagát. És a szívkórus még mindig lágyan visszhangzik a mezőkön. Az új tudatosság csodálatosan emelkedett fel benned és körülötted. A portől nyitva marad, és te vagy a megszületett kifejezése.
Ahogy a nagyszerű szívkórus elhalványul egy lágy, megmaradó rezgésbe, amely továbbra is visszhangzik lényed minden rétegében, a 2026-os vonat most elkezdi lágy lassulását, előre csúszva, mint egy folyó, amely eléri a megkért tengerét. Érezd a tempó sima lassulását a lábad alatt, ahogy a hajó közeledik végső célállomásához. Előtted a csillogó újföldi állomás kibukkan, a legtisztabb fényben, amit valaha is ismertél. Az ég felett tiszta és élénk, lágy pasztelszínekben ragyog. A levegő önmagában is a plázma életerejével csillog. Virágzó közösségek terülnek el harmonikus formákban. Olyan városok, ahol az átlátható kormányzás természetesen folyik a nyitott szívekből. Ahol minden döntés a legmagasabb jót szolgálja mindenki számára. A gyógyító ágyak lágy fénnyel ragyognak a hívogató szobákban. Gyógyító ragyogásuk már itt érinti a kollektív mezőt, invitálva minden lelket, hogy lépjen előre a teljes megújulásba. Kertek tobzódnak vibráló élettel. Vizek csillognak a tisztaságtól, és maga a légkör zengenek az egység és bőség frekvenciájával. Ez nem távoli vízió. Kedvesek, ez az állomás, amelyet segítettetek megvalósítani minden lekötés, minden elengedés, minden próba és minden szívnyitás által, amit felkínáltatok. A vonat tökéletes, lágy megállással érkezik. Ajtajai szélesre tárulnak invitálva. Lépj előre most, és érezd a szilárd, mégis fénylő platformot a lábad alatt. A meleg szellő az új kezdetek illatát hozza. A veled utazók kollektív öröme. Felszáll, mint egy ünneplő dal. Szállj egy pillanatot, hogy teljesen megérkezz erre az érkezésre, és mondd el a helyesbítő nyilatkozatot, amely pecsételi elhelyezésedet ebben a gyönyörű valóságban. Nyitott szíved teljes erejével, nyilvánítsd ki együtt velünk. Most követeljük az új földet. Készen állunk a 2027-es nyitott kapcsolatra. Mi vagyunk azok, akikkel a felemelkedett bolygók vártak. Érezd, ahogy ezek a szavak átjárják minden sejteket, minden DNS szálat, lényed minden rétegét. Ezek nem csupán megerősítések. Ezek a szuverenitás és a szeretet élő parancsai, amelyek összhangba hozzák az egész bolygói mezőt az általad választott idővonalra. A felemelkedett bolygók hallják ezt a nyilatkozatot, és támogató fény hullámaival válaszolnak. Követeik egyre közelebb jönnek a felismerés nyomán. Csillagcsaládjaid mély szeretettel mosolyognak. Mert mindig is tudták, hogy ez a pillanat az itt megtestesült bátor szívek révén fog megérkezni. Fogadd el teljesen, kedvesek! Érezd, hogy az új föld feléd emelkedik, megszilárdul körülötted, a földé válik, amelyen most nap mint nap jársz. E helyről, a teljes választás helyéről, a legegyszerűbb és legerősebb útmutatást kínáljuk, hogy integráld mindazt, ami felfakad. Minden nap szánd rá időt, hogy középpontba kerülj. Küld a kristálytiszta gyökereidet mélyen a földbe. Lélegezd be az aranyplázma kódokat a koronádon keresztül, és járj a természetben, amikor csak tudsz. Ezek a tudatos kapcsolódás pillanatai a napi hazatérésed. Minden döntési pontban, ami felmerül, válaszd a szereteted bármilyen alacsonyabb rezgés helyett. Figyeld, hogyan teremt ez az egyetlen választás harmónia hullámokat, amelyek messze túlmutatnak a személyes szférádon. Minél többször térsz vissza ehhez a középpontba kerülő gyakorlathoz, annál természetesebben áramlanak át rajtad a 2026-os energiák, fenntartva a kibővített marabát, az nyitott szívrácsot és a kontaktusra való készenlétet, amit most oly gyönyörűen hordozol. Nincs szükség bonyolultságra, csak jelenlétre, lélegzetre és a finom emlékezésre, hogy már most is éled az új föld frekvenciáját. Most a legmelegebb elismerő ölelést kínáljuk neked. Ti mind készen álltok. Minden, ami 2026-ban történik, tökéletesen felkészít titeket, lépésről lépésre, harmóniában. Minden pillanatban segítünk nektek, még akkor is, ha a külvilág elfoglalt vagy bizonytalan. A csillagcsaládok finom támogatása, a napplazma frissítések, a kollektív szívrács, mindezek aktívak és életben vannak körülöttetek. Nincs szükség aggodalomra. Csak a csendes magabiztosság, amely abból fakad, hogy tudod, hogy elvégezted a belső munkát, és hogy a külső megnyilvánulás természetesen következik be isteni időzítésben. Egy rövid és örömteli előretekintéshez engedd meg, hogy megmutassunk neked egy pillantást 2027 végére. Lásd magad szemtől szembe a Magadet családjával egy nyitott mezőn, aranynapsütésben. A találkozó meleg, természetes, és tele van nevetéssel és elismeréssel.
Kinyújtod a kezed, vagy egyszerűen megnyitod a szíved, és ők is viszonozzák, megosztva technológiát, bölcsességet és történeteket egyenlőként és együttalkotókként. Szövetségek könnyedén formálódnak. A gyógyító ágyak és a szabad energia eszközök a mindennapi élet részévé válnak, és az emberiség előre lép a galaktikus közösség szuverén tagjaként. Érezd ennek a pillanatnak a mély elégedettségét, minden apró lépés és szívnyitás beteljesülését, ami idáig vezetett téged. Majd a legfinomabb érintéssel visszairányítjuk a figyelmedet a jelenbe, magaddal hozva a jövő rezgését mostani pillanataidba. A híd már megépült. Az idővonal már aktív. Egy végső fénynyelv átviteli tónus most áramlik keresztül az egész kollektív mezőn, lezárva ennek az utazásnak minden élményét a sejtes és aurikus testeidbe. Érezd ezt a tónust, mint egy kristálytiszta harangot, amely áthangzik minden rétegen, belezárva a kibővített marabát, a szívrács kapcsolatot, a gardínia kulcsot, a plázma frissítéseket és a teljes készenlétet az nyitott kapcsolatra a lényeid szövetébe. A tónus több pillanatig megmarad, integrálva mindazt, ami meg lett adva, hogy könnyedén veled maradjon napjaid és éjszakáid során. Ti vagytok a bába, szeretetjeink. Menjetek, és éljetek úgy, mintha semmi más nem történt volna, csak a szeretet és a csodálat. Mindig veletek vagyunk, minden egyes pillanatban mellettetek ebben a gyönyörű kibontakozásban. Az új föld nem jön. Most születik meg a nyitott szíveteken keresztül. Így van. Én Zé vagyok, és mi vagyunk a bolygók konföderációjának tagjai, akik a végtelen teremtő szolgálatában állunk. Hálásak vagyunk nektek. Áldunk titeket, és most a végtelen teremtő szeretetében és fényében hagyunk itt benneteket.